2018, idei utolsó mondokonon vagyunk, és egy olyan hölgyel álltunk meg egy rövid beszélgetésre, amilyen szakmával szerintem nem beszéltünk az utóbbi pár évben. Kezd is nagykérnék egy rövid bemutatkozást. Sziasztok, Rigoréka Gizella vagyok. És azért vagy kint a konon, mert ma csináltál egy zombit. Méghozzá nem fertőzés útja, hanem mindenféle segéleszközök által, amit az arcára vittél fel. Úgy gondolom, hogy az emberek többsége nem úgy születik, hogy ő maszkmester akar lenni nálad. Ez hogy történt, mikor döntötted el, hogy igen, ez az, amivel szeretnél foglalkozni? Hát igazából kicsi korom óta ez érdekelt engem, már általános iskolában egy zombi voltam, akkor farsang volt. És így, ahogy telt múlt az idő, úgy érdekelt ez a maszkos dolog, hogy hogy lehet átalakítani egy embert, mert sminkel is át lehet, de az más egy kicsit, mint a maszkos anyagokkal igazából. És így az évek során szépen lassan így belekerültem ebbe a forgatagba. Azért gondolom, ez nem lehetett ilyen egyszerű. Ha jól tudom, akkor ilyen képzés, hivatalos képzés nem igazán van Magyarországon. Te hol szedted fel az alapokat? Hát van igazából, mert a legtöbb sminkiskola ad maszkos képzést is, de én otthon autodidakta mód kezdtem el ezzel foglalkozni, és így először láttam az anyagokat, mikor elmentem egy sminkboltba, és akkor láttam, hogy ezt ki kéne próbálni, meg mondták az ismerőseim, hogy miért nem csinálok, mert hogy így szoktam otthon így barkácsolni még anno, így csinálgattam, és akkor hogy próbáljam ki, és akkor így elkezdtem otthon az anyagokkal megismerkedni, meg néha néztem egy-két videót. De ugye az teljesen más, mert hogyha az anyaggal dolgozik az ember, akkor más, mint ahogy a videón lehet látni, mert az összetételét másképpen reagál bizonyos anyagokra, és így otthon megtapasztaltam ezeket. Akkor, ha jól értem, kezdetben sminkeltél, és apránként kezdtél el maszkokat csinálni? Tehát kiegészítőt hozzátenni az arcokhoz? Igen. Bár a maszk miatt kezdtem el sminkelni. Mert annó, amikor leraktam a sminkiskolát, akkor ahhoz kötötték a maszkot, hogy akkor lehet elvégezni, csak hogyha a smink megvan, mint képzés. És akkor én ezért kezdtem először a smink. És az első lépéseket én apránként, mit tudom, fül, úr, egy-két sebet felrakni az arcra, vagy rögtön valami nagyszabású vállalkozásba fogtál? Hát először a legelső, az egy gennyeskelés volt a karomra. Utána édesanyámnak a nyakát vágtam szét, és fülpiszkálókat szúrtam bele, mint a beleesett volna a fürdőkádba, és mindent levert volna. Úgyhogy inkább nagyobbakkal kezdtem. És akkor úgy szépen lassan a kicsikkel, mert hogy az még pontosabb munkát igényel, hogy hihetőbb legyen. Értem. Hogy döntöd el, hogy azon az emberen, vagy azon az alanyon, aki a kezed közé kerül, mit fogsz csinálni, ő mondja meg, vagy megrendelésre dolgozó, vagy beugrik egy ötlet, hogy ezt láttam, való jó lenne megcsinálni. Mi alapján döntesz? Hát megrendelésre is dolgozom igazából, illetve hogyha otthon csinálom, és ki akarok próbálni bizonyos dolgokat, akkor meglátok egy sebet, vagy egy arcot, hogy égés van rajta, vagy fül, akkor azt kipróbálom otthon. És azt így, hogy teljesen mindegy, hogy néz ki az illető. Ezt próbálom felaplikálni rá. Volt már olyan, amikor valaki olyat kért, ami szerinted az arcához nem illett, és hogy nem mutatott volna jól rajta? És sikerült lebeszélned? Hát igazából szerintem a sebek mindenki jól mutatnak. Mert mindenki esett már el, úgyhogy... úgyhogy én nem, olyannal még nem találkoztam. Ha jól láttam, akkor különböző anyagokkal dolgozol. Mi a kedvenced, vagy mivel szeretsz a legjobban dolgozni? Hát ez jó kérdés. Hát a szilikont, kétfázisú szilikont azt nagyon szeretem, de mindegyik anyaggal egyébként én jó barátságban vagyok. Mert mindegyik más nyújt, és más dolgot tudok belőle készíteni. A szilikon az, amit apránként hordasz fel, és több óráig kell ülnie az alanynak, mire befejezed? Hát ez most például az volt, igen, ez a kétfázisú szilikon. Igen. Jól tudom, mindezt mellékesen hobbiból csinálod. Szerinted mekkora az esély arra, hogy pár éven belül ebből meg tudj élni? Mi kell hozzá? Szerencse? Hát és remélem, hogy meg tudok ebből egyszer csak élni, ha felfedeznek. Hát az, hogy felfedezzenek, ezen rajtunk nem újon.
Utolsó kérdés, és mit szeretsz jobban? Azt mondtad már, hogy a sebeket azok a kedvenceid, vagy legalábbis azt a legegyszerűbb neked megcsinálni. Szörnyet, zombit, vagy valami más teremtményt, az, ami igazi kihívás neked, amit jobban élvezel? Hát, hogy egy teljes arcos szörnyet kell csinálni, igazából szőrrel együtt, meg a protézisekkel együtt felaplikálni, és ezt egy egészi összemaszkírozni. Az az igazi kihívás, mert a sebek azok tényleg egyszerűek. Oké, utolsó kérdés. Mi volt az a maszk, amit a leghosszabb idő alatt készítettél el eddigi pályafutásod során? Hát ez jó kérdés. Hát igazából mindegyik azért, ami nagyobb maszkokról van szó, az több órányi munka. Fölrakni, színezni, elegyengetni. De megmondom, hogy szerintem nem emlékszem. Úgyhogy talán ez. Amit most csináltam. Talán ez volt a leghosszabb. Oké, köszönöm szépen az interjút, és kívánok mindenféle jó maszkolást. Köszönöm szépen én is.